Sziasztok! Ez a Rekordtán az Atlétika TV és az Eurosport közös atlétikáról szóló podcastje. Tegnap láthattatok egy külön kiadást, amikor a Nemzeti Atlétikai Központ vagy Centrum? Központ. Központ. Valkler Zitával vagyunk itt ketten, most már így akkor láttátok őt is. Szóval Nemzeti Atlétikai Központból jelentkeztünk, vagy hát beszélgettünk ott a pályaszélén egy picikét a verseny végén, de mivel ugye a pályaszélén beszélgettünk, és magunk egy telefon volt összesen nálunk, azért a centikről, századokról olyan nagyon nem tudtunk pontosan beszélni, ezért azt gondoltuk, hogy most akkor tartunk egy rendes podcastet is, és beszélgetünk centikről és századokról is, mint hogy az atlétikában azért szokás általában. Megemlítjük majd a végén egy picit a magyar bajnokság után ugye az amerikai válogatót is, ami szintén zajlik, de annak még ugye nincsen vége, meg a csomó más bajnokságnak sem különleges módon a magyar bajnokság az ugye péntek-szombaton zajlott, nem pedig szombat-vasárnap, mint általában a legtöbb helyen Európában. Úgyhogy nagyjából ezek lesznek a témáink. Hát felavattuk a Nemzeti Atlétikai Központot, sokkal jobb lenne, hogyha lenne majd egy rendes neve is, szerintem egyébként majd lesz talán ennek a stadionnak. Azt már tegnap megbeszéltük, hogy azért rendben van ez a létesítmény. Hát igen, egy kicsit nekem tegnap, így mikor hazamentem, aztán úgy elég sokáig nehezen jött az állam a szememre, annyira sok élmény kavargott a 2 nap után bennem, és az jutott eszembe, hogy igen, az lehet, hogy nem árt, hogyha van egy ilyen kicsit tényszerűbb történés, ami után már eltelt egy nap, egy kicsit leülepednek az élmények. Hát én nagyon fel voltam dobódva, hogy egy ilyen magyar bajnokságot láthattunk, illetve nézhettünk, szurkolhattunk végig ott az új stadionban, és ahogy az atlétákkal, meg a régi volt atlétákkal rengetegen kijöttek, tehát azt írták, hogy a 2 nap alatt 5000 néző látogatott ki, ami azt gondolom, hogy egy kimondottan nagy szám a magyar bajnokságokat tekintve, és ez lehet, hogy az új helyszínnek is köszönhető. Szerintem az szinte biztos, hogy az új helyszínnek is köszönhető. Nagyon sokan voltak kíváncsiak rá, nyilvánvalóan, de talán ezen gondolkodtam, hogy jó lenne azt gondolni egy picikét annak is, hogy ugye idén azért jó eredményeket értek el a magyar atléták, és hogy talán egy kicsikét ez is közrejátszott, meg ugye, hogy a VB-re, akik kijönnek, azok talán meg akarták tapasztalni, hogy mi, hogy merre, meddig, és hogy hogyan kell majd nézni ezt a világbajnokságot, de tényleg azért kiemelték ezt a verseny után a nyilatkozataikban a futók is, a dobók is, hogy meg ugrók is, hogy igazából azért nem nagyon szoktak ők hozzá, hogy egy magyar bajnokságon ennyire sok ember előtt versenyezzenek. Itt nem kell teltházra gondolni, mert nyilvánvalóan az irreális lett volna, hogy a felső karé az meg se volt nyitva, de tényleg egy magyar bajnoksághoz képest azért nagyon sokan voltak. Hát igazándiból szerintem a célegyenes, ugye az volt főleg inkább árnyékban, az ott úgy azért eléggé be volt lakva. Tehát Igen, volt igen, egy rész igen. lezárva, ahová nem lehetett menni, egy aránylag ilyen keskenyebb sáv, de főleg ott a célnál, a befutónál, meg aztán utána ugye az emberek vándoroltak a 2 kanyarba, ugye az egyikben volt a rúdugrás, a másikban a magasugrás, meg a geres, új diszkosz, stb. Illetve a túlsó egyenesben, a hosszú egyenesben volt a távolugrás, mert a célegyenesben volt az eredményhirdetés, hogy az egy picit levont az értékéből, mert ott még baromi meleg volt, és nagyon hát nehezen vettem rá például én szombaton magamat, amikor láttam, hogy ilyen tényleg ez tűző nap van, hogy átmenjek oda, a női távol másnap már délután, este 8-kor, akkor már árnyékban volt, úgyhogy ez már baráti volt, de hát hogy ennyi volt az, ami esetlegesen egy kicsit úgy megzavarta az ember kényelmi faktort. Azt gondoltuk ki, hogy nem fogunk minden versenyszámról beszélni nyilvánvalóan, mert annak nem lenne azért értelme, hogy itt tényleg csak időeredményekről és centikről beszéljünk, hanem kiemelt azok, ahol igazán jó eredmények születtek, arról fogunk szót ejteni. Szerintem, ha időrendben haladunk, az első igazán jó eredmény az női rúdugrásban Kleckner Hangáé volt, aki 440 cm-rel nyerte ezt a versenyszámot, és rápróbált ugye a 450 cm-re, ami magyar csúcs lett volna. Megnézem közben 55 a Molnár Kriszta rúdugró magyar csúcsa, azt még 2006-ban ugrotta. Igen, nem próbál, én is azt gondoltam, úgy emlékszem, még tegnap azt is mondtuk, hogy arra próbált, aztán most gyorsan rákerestem, mert gyanús volt, és 55 egyébként a magyar csúcs, de hát az Hangának egy egyéni csúcs lett volna a 450, úgyhogy hát sajnos ez nem sikerült, a 440 másodjára lett meg, úgyhogy 3 érvényes kísérlet kellett neki egyébként a magyar bajnoki címhez, a többiek azért hozzá képest egy picit
hát gyengébb eredménnyel 4 méterrel lett Garamvölgyi Petra ugye a második, úgyhogy itt nagy azért a különbség a legjobb, és aztán utána a többiek között, meg azt gondolom, hogy azért ennél jobban tudnának ugrani a többiek is, most nem úgy jött össze, és ez azért elmondható más versenyszámban is, hogy ugye előtte tippelgettünk, hogy hány biztos VB szintes lesz majd, hát én bemondtam az 5-öt, én voltam a legtávolabb, egyetlen egy sem született sajnos, aki megcsinálta volna a biztos tovább, vagy a biztos részvételt jelentő szintet. Én azt gondolom, hogy ez is talán azt mutatja, hogy mennyire próbálkoznak mert most tényleg hülyé hangzik, hogy az mutatja, hogy nem sikerül, de hogy mi oda jutunk a női távolugrásra, ott is én szerintem abszolút az idegek harca vitt el a nagy eredményt. Igen, ugye van most egy olyan oldal, amit szerintem hát ha valahol érdemes atlétika berkeken belül hirdetni, bár nem nagyon van rajta hirdetés, az a Road to Budapest oldal lesz, ugye, hogyha ránézzünk most, akkor a világbajnoki indulók közül hát ha egy országból 3 indulóval számolunk, akkor Hang a 30. Tehát 36-an indulhatnak majd rúdugrásba, tehát ő szinte biztos, hogy ott lesz. Sőt, biztos, hogy ott lesz, mert hogyha esetleg nem lenne a 30-ban, akkor őt nevezhetné a Magyar Szövetség, és őt nyilvánvalóan 440 cm-rel azért elfogadnák indulónak, de azért szerintem szóval jó lenne nyilván, hogyha ő is, az önbizalmának is jót tenne, hogyha nem szorulna rá arra, hogy a Magyar Szövetség mint rendezői nevezze, hanem ő rendesen kvalifikálna egy világbajnokságra. Ezt majd egyébként így említjük a többi versenyszámnál is, hogy hogyan állunk e tekintetben. Beszélnünk kell a női 400 méterről, annál is inkább, mert ugye itt ez érdekes kérdés volt, ugye igazán jó női 400-asunk nincsen, van jó női 800-asunk, és van jó 400 gátasunk, de aztán végül csak Kéri Bianca vállalta ezt a versenyszámot, és 52-61-et futott, ami óriási egyéni csúcs neki ebben a versenyszámban. Molnár Janka, aki 400 gáton versenyez elsősorban, ő kihagyta a 400 métert. Nagyon sok, ugye 2 futamot rendeztek, nekem az is egy picit furcsa volt, hogy régebben volt, amikor 3 napos volt egy magyar bajnokság, abba belefért az, hogy volt előfutam és döntő akár a 400-on is, vagy a 200 métereken, itt most azért a 2 napban ez nem fért bele, úgyhogy megpróbálták úgy összerakni a futamokat, hogy volt egy erősebb futam, meg egy úgymond gyengébb időeredményen rendelkezők által futott futam, és egy erősebb futamban futott Bia, és nagyjából ott azért rajta kívül még lett, ha jól számolom, akkor összesen 6 egyéni csúcs született a 8 pályán, meg egy idei legjobb, ugye Nátházi Evelyn lett a 3. az idei legjobbjával, úgyhogy azt el lehet mondani, hogy tényleg a pálya gyors, azt itt is lehetett látni ezen a 400-on, meg hát ez nagyon jól jött ki nekik, nem volt igazándiból nagy szél, az a 400-on az sem mindegy, hogy most szembe találkozol egy mondjuk 2-es hátszéllel, vagy egy pofaszéllel a legvégén, úgyhogy nekik ez azt gondolom, hogy abszolút pozitív volt. Egy picit talán melegebb volt, mint úgy kényelmes lett volna ez a 30 fok környéki, de hát az eredmények azt mutatják, hogy a 400-as váltó, vegyes váltó az úgy jó úton halad. Igen, az így jó lehet akár. Egyébként visszatérve még a pályára, hogy ami érdekes volt, hogy még a távfutók is dicsérték. Wagner Gyürk és Viktória azt mondta, hogy még 5000 méteren sincsen gond, hogy annak ellenére, hogy mondó, hogy lehet rajta rendesen futni, és nem fájdul meg a végére a lábuk. Nem tudom egyébként, hogy ez kicsit az én fejemben ez úgy van, hogyha a távfutók dicsérik, akkor lehet, hogy nem annyira gyors. A sprinterek nem fogják, azt mondod? Igen. Hát... Mert ugye ahhoz szerintem, hogy ők dicsérjék, ahhoz puhábbnak kell lenni. Ugye erről beszélgettünk már, ugye amikor... Hát lehet, hogy elég, hogyha ruganyosabb, és akkor azt már a távfutók is másképp élik meg, mert amikor voltam az egyik bejáráson, és amikor még neked is hoztam, szerintem kaptunk egy ilyen kis darabot, tulajdonképpen egy mondó darabot, egy kulcstartónyit, így a tenyeremben elfér, és ott Mátráz Imre mesélte, hogy a mondókat is meg lehet szépen trükközni. Tehát, hát ragasztó mennyiségtől. Igen, hogy ugye alulról ezek ilyen lukacsos valamik, tehát hogy van a felülete, és akkor alatta ilyen kis lábak vannak, és hogyha a ragasztókat olyan mennyiségben kenik le, hogy ezekbe a lukakba belemegy, akkor az sokkal keményebb, és sokkal rosszabb például a hosszú távfutásra, de hogyha csak az alján marad, akkor megmarad ez a sokkal nagyobb ruganyossága az egész pályának, és szerintem most valami ilyesmi történhetett, meg az utóbbi években is már, hiszen azt mondták ott, hogy ez ugyanaz a pálya nagyjából, mint Tokióban volt. Igen.
és nekem egyébként, amit meséltél, az azt mondja, hogy tényleg itt ez nagyjából a ragasztó mennyiség, és arra lennék nagyon kíváncsi, hogy például ugye az MTK pályán ott szenzációs eredmények születtek női távolugrásban ugye a szezon elején, hogy vajon az teljesen ugyanez-e a két pályánál, amit alákentek. Ez mi fog derülni, de ez kétségtelen, hogy ugye itt a 6 egyéni csúcs 400 méterre, mondjuk azt is el kell mondani, hogy azért van egy csomó olyan versenyző, akik még egyáltalán nem versenyeztek mondón, tehát nekik mindenféle mondó az előrelépés ezeken a távokon. Az, hogy majd ez tényleg ilyen rettenetesen bitanggyorsan, mint amilyen a tokiói pálya volt, és olyan eredmények születnek mondjuk 400 méteres gátfutásban, az majd tényleg csak a VB-n fog kiderülni. Ott lesz viszonyítási pontunk, szerintem. Férfi 400 méterről el kell mondani, hogy ugye az idei év szenzációja a teljes magyar atlétikát tekintve Molnár Attila, ő nem állt rajthoz a magyar bajnokságon, így aztán Vál Zoltán nyerte, aki egyébként aztán megnyerte a 200 métert is őszintén, szóval nem tudom, hogy férfiaknál volt egy 200-400 dupla. Nőknél volt, mert az anyukám. Akkor első kézből tudod. Igen, neki volt egy 100-200-400, de a két fiúknál nem tudom, hogy volt a 200-400 dupla. Hát én nem vagyok egy statisztikus, úgyhogy ezt sajnos tőlem nem fogod megtudni, de majd megpróbáljuk kinyomozni, hogyha lesz rá egy kis érkezésünk. És hát egyéni csúcsot futott Zoltán is, illetve Stegerwald Ernő lett a második, Békés Csabáról, aki szintén egyéni csúccsal 46-63-mal, úgyhogy 3/10 volt körülött, vagy köztük csupán csak, és Huller Dániel, ő már 47 másodpercen kívül futva idei legjobbjával lett ő a bronzérmes, úgyhogy azért itt is jó kis eredmények születtek. Hát és ugye Huller Dániel egy nappal később megnyerte a 800 métert, arról majd mesélek, mert az egy nagyon érdekes verseny volt. És egyébként különben már most is tudok párhuzamba állítani, mert ugye időrendben az 1500 méterek jöttek. És ugye azzal, hogy van ez az új világranglista számítás, az lett nekem teljesen egyértelmű, pláne így ugye, hogy rendezők vagyunk, és azért még arra is van esély, hogy egy-egy ember oda kerüljön szint nélkül a világbajnokságra, hogy itt futás volt. Tehát nem volt taktikázás, nem volt kocogás, voltak ugye a lányoknál 1500 méteren és 5000 méteren is Wagner Gyürk és Viktória és Vindics Tóth Liliana összebeszéltek, és 5000-en például hol az egyik, hol a másik vezetett egy-egy 1000 méter, tehát hogy jó idő legyen belőle, és Huller Dániel is elmondta 800 méteren a második nap után, hogy itt pontokért mentünk, jó idő is kellett a bajnoki cím mellett, ő odaállt kőkeményen és vezetett az első métertől kezdve. Tehát ilyen szempontból nagyon őszinte, nagyon szimpatikus futások voltak. Gyakorlatilag minden egyes versenyszámban 800 métertől tényleg fölfele. Nem volt taktikázás, nem volt sunyizás, hanem Kéri Bianca is ugye 800 méteren érre állt, végigtolta az egészet, jó időre ment rá. Tehát ilyen szempontból egyébként nagyon érdekes változást hozott ez a ranglista. Én emlékszem még gyerekkoromból olyanra, hogy 1500 métert a B futamból nyertek meg a bajnokságon, mert az A futam, ugye időfutam volt hivatalosan, de ugyanaz volt a helyzet, mint most, csak akkor a B futam ráadásul az volt az erősebb, később futottak, de annyira kocogtak, hogy nem figyeltek arra, hogy az A futamban az elsőben, azt hiszem, Búcsúházi Ernő megnyerte az 1500 métert úgy, hogy de ez még 80-as években volt, hogy csak ők futottak, amennyit tudtak, a többiek megkocoráztak, meg taktikáztak, meg egymásra figyeltek, meg ilyesmi, és így a gyengébbik futamból nyertek bajnoki címet. Szóval így érdekes volt a női 1500 méteren Wagner Gyürk és Viktória. Szerintem az némi meglepetés volt. Ott ugye talán pont Vindics Tóth nagyon ráment a jó időre, és ez a bajnoki címébe került, ő ott egy picikét talán túlvállalta magát, a férfiaknál is meglepetés született, mert ugye Szögi István lehajrázta Kis Gergő, és így aztán ő lett a magyar bajnok 3:39:05-tel, de ez is mutatja ugye, hogy ketten futottak 3:40-en belül, és Vörös Márk lett a harmadik, aki egy nappal később megnyerte az 5000 métert. Egyéni csúcs volt az első, meg a harmadik hely, tehát ott is azért, meg hogyha megnézzük ugye a rajt listát, illetve az eredménylistát, azért rengeteg egyéni csúcs van, az első 10-ből 8-an futottak egyéni csúcsot, azért az is egy elég komoly jelző szerintem, hogy mikor lejjebb megyek, akkor lehet, hogy sőt, az első 12-ből 10, vagy 15-ből 3-an nem, tehát hogy ilyen azért szerintem ez nagyon-nagyon ritka. Igen, hát amit mondtam, hogy volt futás.
Igen. Tehát volt iram. Mind a két Itt egyébként futamban. a fiúknál például ráadásul ott azt hiszem még volt ugye csapaton belüli, tehát edzéstárs segített is talán szokások megfelelően 1000 méterig, vagy valami ilyesmi, tehát hogy legyen jó tempó, és aztán ugye ennek az a hátulütője, hogy aztán aki ugye a legtöbbet vállalja a vezetésből, általában ugye neki a legnehezebb, és ugye ezért is volt nagy dolog szerintem, hogy Huller Dániel ennek ellenére meg tudta nyerni a férfi 800 méter, pláne, hogy ott még egy kis bunyó is volt 700 méternél, úgyhogy ez különösen, de 1500 méteren is az, hogy ugye Szögi István azért többet volt elől, mint Kis Gergő meg lehajrázta őt, de hát ez meg benne van a pakliba. Kicsit hasonló volt a férfi 5000 is Vörös Márkkal, bár ő azért már nem csak az utolsó körbe állt előre, hanem egy kicsit korábban, de erről is majd még beszélünk. Beszéljünk viszont a női gereiről időrendben. Mert az egy erős számunk ráadásul. Így van, Szilágyi Réka egyébként be volt nevezve, de ő nem indult, úgyhogy Moravcsik Angéla nyerte meg 58 méter 6 centiméterrel a számot, és Bogdán Annabella, aki nagyon jól kezdte a szezont, ő a harmadik lett, Kövér Fanni lett 57,5 méterrel a második a Vedacból, úgyhogy igazándiból a legnagyobb név az most nem volt itt. Nagy kérdés, hogy hát Réka mellett esetleg lesz-e olyan másik versenyző, gyorsan rá Moravcsik Angéla pillanatnyilag benne van a 36-ban, igen, 32. Azt tehát, akartam megnézni, úgyhogy akkor... Ugye még azért van augusztus 1-ig még egy pár kis idő, de azért ez biztató, ráadásul ugye Moravcsik Angéla jó formában versenyez ebbe az évbe, tehát ott én nem gondolok arra, hogy ő veszíteni fog a pontjaiból, hanem sokkal inkább ugye az még benne van a pakliban, hogy esetleg növeli azokat. Ugye neki még itt, ahogy nézem, van bent 57 méterrel kezdődő dubása is 2, úgyhogy azokon azért, pláne ugye azért ott a széltől is függ egy kicsikét, szóval itt én bizakodó hát nem vagyok. illetve hát, hogyha tovább megyünk, ugye 36-an indulhatnak, és a 38 tehát 2 helyen van kint a mezőnyből, Bogdán Annabella is, és összesen 2 pont különbség van a még bent lévő szerb Vucenovic és Annabella között, tehát 1068 és 66, úgyhogy azért ott is van még egy kis veszőfutás azért a kemény 2 pontért, és hát igazándiból nem tudom, hogy a Gyulai Memoriálon lesz-e női gerelyhajítás, de ha igen, akkor azért ott az egy nagy lehetőség. Hát most azért, ha lehet, nem is biztos, hogy lesz, de az viszont szerintem biztos, hogy azért ilyenkor nagyon-nagyon besűrűsödnek a versenyek. Nekem keresgetik van olyan emlékem, lehetőséget. Szerintem még te is ugrottál Szombathelyen. Volt egy ilyen nemzetközi verseny, és az talán 2-3 nappal volt a nevezési idő lejárta előtt, vagy talán még lehet, hogy egyel, de onnan még mentek át talán Mariborba atléták, mert ott volt még egy verseny, tehát azért itt a vége felé itt azért nagyon-nagyon sűrűsödnek a dolgok, és nagyon szerintem ebben a 2 hétben ugye még azért lehet nagyokat dobni, ami persze lehet jól is elsülhet, de olyat is láttunk már, hogy pont valahogy valakit kiszorítottak ilyenkor, de azért drukkoljunk. A 2-vel azért nem lehetünk elégedetlenek szerintem női gerelyben, nem? 2 indulóval. Igen, azt gondolom, csak hát azért az ember hagy legyen éhes, az a 2 pont azért az kevés, nagyon kevés, úgyhogy hát ha az is még jó lesz valamire. Férfi távol. Az a te szakterületed. Itt van férfi távolugrás. Igazándiból ott a második, harmadik helyen volt nagyobb csata, ugye Pap Kristóf azért eléggé magabiztosan egy jó 20 centit adva a többieknek lett magyar bajnok 7.53-mal, és aztán utána német Mátyás 2 centivel ugrott nagyobbat Odasi Takács Sámuelnél, ők 2.32 és 30-al lettek végül dobogósok. Én azt gondolom, hogy ez nem az a verseny volt, amiben olyan nagyon kimagasló eredményeket értek el a versenyzők. Hát ennél azért Kristóf is ugrott már idén nagyobbat. Uh-huh. Lehet, hogy innen már egy kicsit lehetett volna így filozgatni a második napra, hogy a távolugrás, de hát a nőknél is, mert nagyjából ennyivel lett kisebb náluk is minden ugrás. Tehát, hogy én szerintem én nem gondolnám, hogy a pálya miatt van, hanem ez a magyar bajnokság, meg az a légkör, tényleg az a feszültség, meg az a teher, hogy itt azért teljesíteni kell, és jó eredménnyel kell helyezést is elérni. Ott azért szerintem páraknak megült a vállám. Ez egyetlen igazán jó sprint eredmény volt, az a női 100 gát, de az ott nagyon, ugye 3-an voltak 13 másodpercen belül.
Nem tudom, ezt majd itt azért ki kell okoskodni, nem gondolnám azt, hogy bármi gond lenne azzal, és hogy ne lehetne ezen nagyon gyorsan futni ezen a pályán, vagy ilyesmi. Én is azt hiszem egyébként, hogy amit tegnap is beszéltünk, hogy a női távolt azt hát elagyalták, a lányok talán egy kicsikét mm, végső soron itt az ugró eredmények azért azok is picit azért elmaradtak attól, amit esetleg reméltünk, bár mondjuk rúdugrásban például nem, ott azért mind a két nemnél azért Hát ott szerintem hozták is, magukhoz ilyen képest hozták férfi rúdban, magukat. meg aztán többen is mentek 5 méter fölé, Igen. úgyhogy azért Arra is szerintem nem rég volt példa. igen, nagyon régen volt, hogy többen is, de majd odaérünk, mert jön a férfi és a női 100 méter, ahol igazándiból a férfi 100 méter 10-50-nel Boros Bence nyerte, Ilovszki Dominikot előzte meg 500-addal, és 6-tal Buncsú Patrikot, úgyhogy így állt fel a dobogó, egy picit talán erősebb eredményekre számíthattunk. Szélcsend volt, jó meleg, úgyhogy hát végül is nyerni kell. Igen, hát ez egy bajnokság, az biztos. Ugye 2 futás volt, azért azt tegyük gyorsan hozzá, hogy itt 100 méteren rövid időn belül, meg 100 gáton is. Ugye Volt egy előfutam, igen. előfutam és döntő, tehát azért az kicsit ilyen világverseny hangulata volt, nagyjából körülbelül annyi idő is volt. Azért az nem egy megszokott dolog azért magyar viszonylatban. A lányoknál ott Takács Boglárka nyerte meg csúcstartóhoz méltó futással a 100 métert. Hát egyéni csúcsot futott Kozák Luca, 11.45-öt, és hát ha belegondolok, hogy azért Bogi előtt 11.41 vagy 2 volt, nem tudom pontosan, úgyhogy azért már a kulpa. Szabolynöki csúcsa? Azért ez az egy egyéni csúcs, az a 45, ez majdnem, a Bogit kiveztük a képből, majdnem magyar csúcs 100-on is, egy 100 gátastól. Tehát ott már szerintem lehetett érezni, hogy hoppá, ez egy jó kis futás, hogyha Luca végigér. Igen, és hát ugye Csóti Justinát és Suján Alexandrát se felejtsük el, ők is 11-6-on belül, tehát ez tényleg nagyon biztató a 4x100-as váltó szempontjából. Naszti még ugye Gulyán Anasztázia nem is futott, pedig hát azért ő se lassú. Beszélgetett veled ugye a nagy interjúban ez az A-váltó, B-váltó kérdés a világbajnokságra, de azért ez tényleg egy nagyon-nagyon kiegyensúlyozott most a magyar női sprint, és tényleg ezzel egy jó váltásokkal nagyon messze lehet jutni a világbajnokságon. Tehát ezt nem nehéz. Ugye most itt említettük, hogy a 200 méter a Goldoványi Béla emlékverseny, igen, a 200 méter a Goldoványi Béla emlékverseny. Ugye a férfiaknál volt ugye a Berni Európa bajnokságon a villámikrek, akik úgy nyertek Európa bajnokságot, hogy senki nem jutott el a középdöntőig sem egyéniben. És Európa bajnokok lettek 4x100-on. Tehát azért itt nagyon sokat hozzá lehet tenni azzal, hogyha a német váltók teljesítményét, hogyha figyeljük, ők ugye azért rendre, nem azt mondom, hogy középszerű futókkal, de nem olyan élvonalbeli futókkal érnek oda mindig, mert iszonyatosan precízen tudnak váltani. Még a 3000 akadályt meg akartam említeni, elsősorban a férfiaknál Palkovics István futását, aki szerintem a legnagyobb reménységünk itt, mondjuk úgy, hogy 1500 métertől fölfele férfi-női vonalon szerintem, mert én ő benne érzem azt, különösen most láttam a 3000 akadályt az amerikai válogatón is, meg hasonló, hogy nyilván itt azért a El Bakkali, illetve El Bakkalit és Lemecse Girmát a legjobbakat kivéve, de azért itt én azt gondolom, hogy ha az afrikai futókat leszámoljuk, és lesz benne szerintem a VB döntőben 5-6 nem afrikai döntős, és oda Palkovics Pista talán be tud kerülni. És azért az egy szenzációs dolog lenne, hogyha egy távfutó döntőben lenne egy magyar itt a világbajnokságon. Azért az egy kicsit más kávéház, mint teljesen. Mondjuk egy-egy dobószám, vagy ilyesmi. Tehát azért az egy elképesztően nagy siker lenne. Én azt gondolom az egész szakágnak. És nagyon erősnek is látszik. Palkovics Pisti 8.38-et futott gyakorlatilag úgy, hogy végig ő vezetett, Kovács Ferenc Soma ment vele egy darabig, de hát aztán ő lemaradt, tehát itt is az volt, amiről beszéltem, hogy ilyen egyedül futott, saját tempóban, és azért 8.38-at futni, az nem olyan nagyon könnyű. Ugorjunk a második napra? Ugorjunk. Pérőgérely hajítás. Ez a kedvenc versenyem volt.
az egész magyar bajnokságon talán Herceg György dobása nekem az egyik legjobb pillanat volt. Majdnem 80 méterrel. Én akkorra értem ki délután. Igen, ugye óriási egyéni csúcs, U23-as magyar csúcs. U20-as is. U20-as is még nagyon fiatal, nyilvánvalóan. 2004-es születésű, nagyon durva, még nincs 20 éves. És felnőtt szerrel dobott 79-89-et, és itt van nagyon érdekes helyzet, most mindjárt rámegyek a férfi gerelyhajításra, mert ugye Riasztóth Norbert, aki ugye a Dohai VB-n döntőt dobott, tehát a selejtezőből is tovább jutott, lett ugye a második, akinek idén már ugye van 80 méter fölötti dobása, és a... 35. Igen, tehát nagyon-nagyon rezeg a léc. 8 ponttal van lemaradva a 34-től, mert ugye 35. 36-an versenyeznek, és 3 ponttal van még egy német versenyző mögötte, aki az utolsó, igen, még és induló, és akkor nézzük. Csak ugye vannak olyanok, akik mint kontinens bajnokok kvalifikáltak, tehát még lehet, hogy tolják majd őt esetleg hátrébb, tehát nagyon-nagyon rezegni fog a léc. Az, hogy ugye a magyar bajnok Herceg György oda kerüljön a 97. helyről, azt őszintén szóval nem nagyon hiszem. Tehát abban nincs. Itt az lehet az érdekes helyzet, hogyha ugye Riasztóth Norbert benn van a 36-ban, akkor nincs döntés. Akkor ugye a Magyar Szövetség nem nevezhet más atlétát, csak őt. Esetleg, hogyha megsérül, akkor benevezhetik Herceg Györgyöt. De ha ő ott van ranglistás pozícióban, akkor biztos, hogy ő indul. Tehát ez nem kérdés, akkor nincs mérlegelési helyzet. Mérlegelési helyzet akkor van, hogyha Riasztóth Norbert esetleg kicsúszik a 36-ból. Mert akkor az egy olyan döntés, amit én nem irigylek a döntéshozóktól, hogy most ugye tényleg az elmúlt, most már azt mondhatom, hogy 6-8 év legjobb gerelyhajítója egyértelműen Riasztóth Norbi. Ő az, aki idén, ha csak a legnagyobb dobást nézzük, akkor ővé a legnagyobb magyar dobás 80 méter fölött, mindjárt megmondom pontosan, 80 méter 37 centiméter, de az még április 22-i dobás. És akkor ugye ott van egy iszonyatosan tehetséges fiatalember, aki könnyen lehet, hogy itt a korosztályos világversenyeken még a VB-ig virít, és hogyha egy embert kell mondani, akkor ott kit mondasz? Hát, egyikőjüknek se lesz az életében még egy világbajnokság hazai pályán. Hát 8 év van közöttük, ne zárjuk azért ki, hogy a fiatalabb Herceg György esetleg akár egy EB-t, most nem feltétlenül egy VB-ben gondolkozunk, de lehet, hogy azzal jobban is jár bizonyos szempontból. De azt a döntést, hogyha ezt meg kell hozni... Vagy bármilyen számban, hogyha dönteni kell 2 versenyző között, akinél nem egyértelmű valami miatt, akkor azért hát azt szerintem senki nem irigyli a döntéshozóktól. Hát kicsit olyan, mint nagyon-nagyon régen, amikor még nem volt ilyen világranglista, sőt, mi több, még az sem volt ez a szigorú rendszer, hogy különböző szintek, hanem beült a Magyar Atlétikai Szövetség elnöksége, és akkor kijöttek egy csapattal a 80-as években, hogy akkor ezek mennek, ezek nem mennek. Fú, azért jó, hogy ez nem maradt ez a rendszer, én ez egy kicsit gyerekként átéltem, úgyhogy ugye a szüleim, illetve apukám érintett volt sokszor. Fú, az nagyon csúnya volt. Ott azért tényleg ott voltak olyanok, hogy hogy ugye 3-an mentek, és a második legjobb nem ment, most ezt nem akarok olyan nagyon belemenni. Teljesen mindegy, de ott nagyon durva történetek voltak, vagy valaki jól futott, aztán a bajnokságon mégsem ment, aztán valaki meg nem futott jól, mégis ment, szóval abba csúnya sztorik tudtak lenni. Annál ez mindenképpen jobb rendszer. Szerintem egyébként a szövetségnél most rimánkodnak, hogy Riasztóth Norbi maradjon ott, igen. És akkor nem kell dönteni. Mert akkor egyértelmű. Egyébként a Gyulai Memoriálon nincsen női gerelyhajítás. De férfit se látok. No, akkor szóval ez volt a második nap első versenyszáma, jött a 400 gát, Molnár Janka 56-58-al. Azt nyilatkozta utána, hogy nem érezte különösebben jól magát, egész nap, ahhoz képest azért ez nem volt egy rossz idő, amit futott. Ő ugye az U23-as Európa-bajnokságon rövidesen még érintett lesz, szóval a legjobb idővel utazik ráadásul. Női magas. Hát ott Fekete Fédra nyert, beállítva az egyéni csúcsát 185-tel. Ő azért a tavalyi évben is már kapargatta Szabó Barbara elsőbségét, hiszen ő volt azért az elmúlt esztendőkben, mielőtt elment szülni, meg miután visszajött a legjobb magasugrónk. Idén Achilles sérüléssel küszködik, és pont a bajnokság előtti héten kapott egy injekciót az Achillesébe, és ezért nem tudott indulni
sem a bajnokságon, illetve hát őnek így elszállt tulajdonképpen az egész éve. Hát én úgy vettem ki a soraiból, hogy talán őnek is ez a búcsú éve lehet, és még azért szeretne indulni, úgyhogy ő nem is állt rajthoz, de Védra igazság szerint lehet, hogy feladta volna neki a leckét, mert hát volt neki azért 187-re is jó kísérlete, igaz, az nem sikerült végül átugrania, de hát az egyéni csúcs beállítás is szerintem nagyon szép eredmény. Az egy kérdés lesz, ugye nem automatikus az, hogy mindenkinek a helyezését vagy nevezését el fogja fogadni a Nemzetközi Szövetség. Vannak olyan számok, ahol ez billeghet, hogy például a női magás női ármas ilyen, ahol a kérdés, hogy akkor talán ők indulhatnak, vagy hát az, hogy nevezik őket, az a Magyar Szövetség része, hogy a Nemzetközi Szövetség elfogadja-e, az a másik. Hát ugye magasugrásban az egy picit talán azért másabb, mert ott ez egy kezdő magasság. Tehát, igen, hogy ott női hármasban most talán a legmeggyőzőbb a Szabó Beatrix az elmúlt időszakban. Most a bajnokságot is ő nyerte, bár nem neki van a legjobb eredménye, de hát 13 méter környékén ugrálnak a magyar lányok, és hogyha ők hozzák a legjobbat, akkor egy picivel, hogyha fölé tudnak kerülni, még akkor is lehet, hogy egy jó fél métert kapnak a többiektől, ami hát ott átélve ez egyrésztről baromi nagy élmény, hogy Magyarországon van a világbajnokság, és ott el tud indulni valaki, másrésztről viszont azért át is tud fordulni. Nagyon nem biztos, hogy jó, hogyha valaki annyira szembesül azzal, amit ő tud, az mennyivel másabb, amit más tud, és akkor szép voltam. Én is voltam ilyen szituációban, az EB volt, sérültem, mentem. Hát nem biztos, hogy ha most kéne döntenem, azt mondanám, hogy megyek. Azért még fizettél is, azt hiszem, nem? Ó, nem keveset, persze. Jó döntéseimről híres vagyok, úgyhogy erről mesélni tudnék. No, de igen. Ez nem egy egyszerű dolog. 200 méterekről beszéljünk egy picikét, ugye mindjárt említettünk, 2 duplázás is volt, csak nőknél ugye 100-200 takácsboglárka, férfiaknál 200-400, ugye Val Zoltán, így takácsbogi futott 23-27-et, tavaly ezzel még nagyon elégedett lett volna, most is szerintem úgy nagyjából, de azért ennél futott már azért idén jobbat. Hát lehet, hogy ők egyébként, ugye beszéltük a múltkor, hogy nem csak náluk, hanem úgy pár nagyobb versenyen is, egy kicsit, mint hogyha ilyen nem lenne annyira nagyon erős a mostani forma, és ez nem azért, mert nem erős a forma, hanem szerintem most egy picit megint elkezdtek melózni talán, és akkor nem úgy jön ki, nem most könnyítettek, hogy a világbajnokságra, hiszen azért egy bő hónap van már csak, és aki most van csúcsformában, az egy hónap múlva biztos, hogy nem lesz. Tehát, hogy az, amit most láttunk szerintem a magyar bajnokságon, azért az egy köztes valami, én úgy gondolom, hogy hát én szeretném azt gondolni, hogy ez tényleg így is lesz, hogy a mostani eredményekre forma alapján, ha minden összejön, akkor azért rá tud pakolni mindenki, mert biztos, hogy nem mostanra időzítik a csúcsformát, aki megteheti pláne. Mondjuk Bogi meg aztán azt gondolom, hogy az, aki megpróbálhatja megtenni, hogy ott nem egy magyar bajnokságra készül tulajdonképpen. Azt mondjuk el, hogy férfi 400 gáton Bánóci Árpád győzött, a Koroknai család, nem tudom, 12 éves győzelmi sorozatát szakította ezzel meg, 50-79-et futott, férfi 3-as ugrás. Még a női 200-ba azért befűzném csak azt, hogy ott is született egy 20-as csúcs, egy magyar csúcs, olyan Alexa második lett 23-49-el, ott azért Gödöllőn egy elég komoly csapat kezd kialakulni, illetve mutogatja magát, hiszen ott van Krisz Csarolta is, Ujján Alexa, és azért ők döntögetik a korosztályos csúcsokat, és nagyon fiatalok, és hát hogyha azt nézzük, hogy 20 évesek sincsenek, akkor azért én bízom abban, hogy lesz akár egy EB még az elkövetkezendő pár éven belül, mert arra ők viszont tökéletesen be tudnának érni, és egy Európa-bajnokságon, ha azt nézzük, hogy tehát a mezőnyök, azért az egy picit másabb történet. Igen. Na, szóval akkor férfi 3-as. Férfi 3-asban Pap Kristóf egyéni csúccsal nagyon-nagyon kevés hiányzott a 16 méterhez, azt én nagyon-nagyon sajnálom, mert régóta küzdő is a 16 méterért, ő nyerte végül, és 15-69-el Galambos Tibor lett a második, aki meg hát ugye azért küzdött, hogy ismét magyar bajnok legyen, ő volt azért az elmúlt években a legnagyobb esélyes.
idén most nem úgy jött össze a számára. Női 800 méteren Kéri Bianca győzött, ez abszolút papírforma volt, 2:03-on belül futott teljesen egyedül. Itt ugye nem volt, azt gondolom, hogy realitás, meg nem feladat sem szerintem az, hogy most azt az eredményt futogassa, amit látunk tőle, ezt a 2 perc környékét. Kászoló Gabriella lett a második, ugye itt azért figyelem nagyon, mert az édesapja egyrészt napra pontosan 10 évvel idősebb nálam, másrészt pedig ugye a 80-as éveknek talán legnagyobb tehetsége volt a hosszú távfutásban, úgyhogy szerintem a lányának a génjével sem lesz komoly probléma. Ő lett most a második. Női kalapácsvetésben Gyurác Réka győzött 69-66-tal, német Janet és Viszkeleti Villő elég nagyot csatáztak a második helyért, és végül német Janet lett a második. Itt ugye talán nem meglepő módon 3 dobó esés versenyző az elején. Beszéljünk most a férfi kalapácsról? Vagy menjünk időrendben? Mehetünk időrendben szerintem. Na, akkor mesélek a férfi 800-ról, mert az a egyik legérdekesebb verseny volt. Ugye itt az a helyzet, hogy Huller Dániel és Vindics Balázs reálisan ott lehet a világbajnokságon. De mindjárt nézem, Huller Dániel szerintem most is ott van, Vindics Balázsé viszont a legjobb idő ebben az esztendőben. Pillanat, szűkítem magyarokra a keresést. Szóval igen, 41. Huller Dániel, és itt 56-an indulhatnak, és Vindics Balázs 52. Tehát ez így most, hogyha ez befagyna, ez nagyon, nagyon jó lenne. Ez ugye nem a világranglistás pozíció, amit mondok, hanem azok a listák, akik indulhatnak, tehát országénként 3 emberrel számolva. Szóval Huller Dániel odaállt kőkeményen, és ő diktálta a tempót végig, ami 800-on azért egy kicsit öngyilkos taktika, pláne úgy, hogy azért ott volt Vindics Balázs a mezőnyben, aki azért ebben az évben majdnem olyan jó időt futott, mint ő. És ő fölvállalta azt, hogy ő vezet, és 700 méterig az élen is volt. Mikor bekanyarodtak a célegyenesbe, egy picikét kihúzódott, és ebből Kubasi János látta azt, hogy ott esetleg el lehet lépni, és bepróbálkozott legbelülre, és kibillentette Huller Dánielt. Ott úgy tűnt, meg egyébként is Vindics Balázs 700 méternél ellépni látszott mellette, úgy tűnt, hogy Huller Dánielnek a futása az teljesen szétesik ezáltal, de innen vissza tudott jönni, és meg tudta nyerni a magyar bajnokságot 1:47.08-al 300 másodperccel Vindics Balázst megelőzően. Reméljük, hogy ottnak lenni mind a ketten a világbajnokságon, és akkor ennek nincs nagy jelentőség ennek a kis lögdösődésnek, ami nem volt egy túl jó dolog, de hát ugye mindenkit a saját bajnokságáért futja, és szerintem Kubasi János is úgy érezte, hogy ott van egy sáv, oda, hogyha bemegyek, akár még dobogós is lehetek, vagy meg is nyerhetem esetleg. Ugye egyéni csúcsot futott, tehát éppen, hogy lemaradt a dobogóról, egy 4/10 maradt el Huller Dani mögött, tehát hogy abszolút azért ott nagyon nagy csata volt ott az elején, és ez tényleg abszolút érthető, hogy mindenki a saját pecsenyét akarja egy magyar bajnokságon sütögetni. Én akarok jó eredményt elérni, pláne úgy, hogy igazándiból ők azért még egy egyesületben sincsenek, hogy esetleg akkor egy kicsit valahogy segítek, mert nekem nincs esélyem, tehát hogy ilyen nincs. Saját versenyét futottam, ami 800-on nagyon benne van a lögdösődés, nem szokott 700 méternél nem olyan nagyon, tehát nem ott szokott lenni leginkább, hanem ugye inkább olyan 200 méter tájékán, de azért látunk már össze-vissza mindenhol is. Hát én nem hiszem, hogy Kazi Tamásnak is úgy nyílt meg az út, hogy előtte szétlökték egymást, és ő meg így szépen befutott. Igen. De amíg ott vannak mind a ketten az indulók között, addig nagy baj nincsen. Ebből női 5000 méteren, ugyanúgy, ahogy 1500-on Wagner György és Viktória és Vindics Tóth Liliana versenyeztek, itt ugye gyakorlatilag 1000 méterenként váltották egymást az élen, aztán Wagner György és Viktória, aki ebben a számban azért sokkal erősebb, az utolsó 1000-en adott 20 másodpercet Tóth Liliannának. A férfi 5000 méter volt még nagyon érdekes verseny. Ott ugye Karsai Gábor, aki megnyerte a 10 000-es bajnokságot, egy nagyon gyönyörű futással, tényleg régen látott gyönyörű futással, 29-30 környéki idővel. Az élre állt, és ugyanígy nyomta a tempót, és ment sokáig, és Vörös Márk, aki még soha nem volt magyar bajnok, pedig ment mögötte, ugye ő inkább 1500-as azért,
De nagyon komoly tempót futottak, végül 14.05-tel nyert Vörösmárk, és Karsai Gábor 14.10-et futott, úgyhogy tényleg 4000 métert, 4500 métert szerintem vezetett ebből az egészből, tehát mindenféle nyúl nélkül ígéretes futás volt, de kikapott. És ugye ez megint csak az a kérdés, amit feszegettünk, hogy ugye azt gondolom, hogy a Magyar Szövetség be fogja őket nevezni, mert miért ne, de hogy a Nemzetközi Szövetség elfogadja. Bár, és ez a Nemzetközi Szövetség döntése, ugye Karsai Gábor 10.000 méteren, még akkor is, hogyha ez a 29.30, ez egy nagyon jó futás volt, az ott ugye tud kellemetlen lenni, mert 29.30 egy VB döntőben 10.000 egy futás van, kétszer leköröznek. Élmény, vagy nem olyan nagy élmény. 5000 méter az egy kicsikét más, mert ott ugye látszik, hogy ők tudnak 14 perc környékén futni, amivel nyilván nincsen esélyed arra, hogy döntőbe kerüljél, de az is lehet, hogy ugye nem lesz olyan gyors futás. Az elődöntőben futnak 13-30-at, meleg van, és a többi, tehát hogy egy teljesen lemaradsz mondjuk 200 méterrel, oké, de azért nem, az nem egy dráma. És akkor jön a kérdés, hogy oké, hogyha azt mondjuk, hogy 5000-re benevezünk valakit, akkor itt ugye nyilván Vörösmárk a magyar bajnok, Karsai Gábor a második, szóval itt is akadnak. Lehet ezen filózni, hogy ebből mi lesz, hogy lesz, merre, meddig. De aztán lehet, hogy a Nemzetközi Szövetség azt mondja az 5000-re is, hogy nem, 14 percen kívüli futó ne induljon. Hát ez ki fog derülni augusztusra. Igen. Férfi rúd? A férfi rúd nagyon rég volt szerintem magyar bajnokságon, hogy négyen is 5 méter felett végeztek. Az első 3 nyilván, 5-10-zel nyert Böndör Márton, azért, mert ő másodjára ugrotta át az 5-10-et, és Kéri Tamás pedig idei legjobbjával harmadszorra jutott. Tehát ugyanezen a magasságon is Nagy Marcell győzte le Bánovics Józsefet, akinek szintén ez az 5 méter, ők mennyit ugrottak. Volt versenyben a 3. helyen álltak dobogóra ezzel az 5 méterrel tulajdonképpen, úgyhogy én szerintem ez is egy nagy előrelépés azért. Hát a 4-5 méteres ugrás az abszolút, mert tényleg azért izgultunk az elmúlt években, legalább egy valaki, igen. Hogy ne legyen az a szégyen, hogy 5 méter alatti eredménnyel lesz magyar bajnok valaki. Itt a 4 azért az egy szép szám. Aztán majd reméljük ebből építkeznek felfelé. Hát 20 éves itt szinte biztos vagyok egyébként. Én szinte biztos vagyok, hogy itt nem lesz magyar induló a VB-n, mert 5, hát az 5-10 az lehet, hogy a kezdő magasság. 5-35-40-es kezdő magasságok. Tehát a magasba ugrásoknál ez a kérdőjel inkább, hogy van-e a legjobb magyar azon a szinten, ahol a selejtező kezdő magasságát... Igen. És a férfi rúdnál nem biztos, abban sajnos igazad van. Szerintem nem. Szerintem itt nem. Igen, nem 5-10 lesz, hanem lehet, hogy ilyen 5-35-40-re gondolok a kvali kezdő magasságát, és ilyen szempontból szerintem így nem... Én azt hiszem, de nem tudom. Majd meglátjuk, de igen, nem biztos, hogy az jó ötlet. És akkor férfi kalapács, mert elkezdődött ugye az esti etap, ahová nagyon szépen összerakták így a legjobb számainkat, ugye férfi kalapács, női távol, 100 méteres gát, női súlylökés, tehát hogy azért eléggé ki volt hegyezve itt a vasárnap este. Halász Bence idei legjobbjával győzött, 77-52-vel Varga Donát és Rába Dániel előtt, itt is dobóesések vitték el a dobogót, és azt nyilatkozta Bence, hogy talán a világ egyik legjobb, hanem a legjobb körét építették meg Budapesten, és hogy ő abszolút ugye, ahogyan azt már többször lenyilatkozta, a dobogóra várja magát, és 80 méter fölé, szépen lépdel addig. Itt is lehet látni azt, hogy tényleg őnek is megvan egy ilyen terv, nyilván, Németh Zsolttól, az edzőjével, szépen itt elmentek a VB-ig, és akkor felosztották, hogy most hol kell tartani, tehát hogy szépen tudja, hogy ha most ő ennyit dobott, vagy vetett, akkor a VB-re hová juthat, és azért tényleg bízunk benne, hogy ez sérülésmentesen fog zajlani, ez a nagyjából 4 hét, és akkor onnantól kezdve már csak csuriban lesz az újunk, és szurkolunk. És itt szinte garantált a 3 magyar induló, Halász Bence, Varga Donát és Rába Dániel ott vannak a legjobbak között, tehát ez ilyen szempontból a legbiztosabb versenyszám a VB-n. Beszéljünk először Márton Anitáról, mert az egy jó íve, ugye szép 18-40 idei legjobbja, itt is alakul a forma azért.
Bizony előző nap ugye megnyerte a diszkoszvetést, ő volt az első bajnoka az új stadionnak, ezt így harangozták annó be, úgyhogy ez is ilyen aranyos kis mondat volt, de tényleg, hát ő volt ugye, akit először... Meg is érdemli. Abszolút, igen, és hát a súlylökésben ugye 16.74-jel kezdett, és aztán utána az utolsó két lökésével jött 18 méter fölé, 18.33 és 18.40, azért igencsak biztató ez a forma. Tehát ő is azért arról híres, hogy amikorra kell, addigra nagyon össze tudja rakni magát, és nagyon jól tudnak formát időzíteni, úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy nála is azért nem jön közbe semmi olyan váratlan történet, ami ezt esetleg megkavarná, vagy megakadályozná, és akkor hát ha tényleg ővele is úgy számolhatunk ismét, mint mondjuk a baba előtt. De szerintem ő a döntőbe kerülés mindenképp, esetleg a kis döntőbe kerülés. Szerintem nagyjából ő így rakja össze. Igen, abszolút. Tehát a 12-es az szerintem sem kérdés, hogy az egyértelmű cél, de szerintem náluk a 8 is. 8 is, igen. No, beszéljünk a női távolugrásról. Ugye tegnap is említettük már, hogy itt azért nagyon nagy volt a várakozás, mert óriási formába ugrottak a lányok, és ugyanúgy, ahogy fiúk itt is hát elmaradtak egy picikét a várakozástól. Jól mutatja egyébként azért az, hogy milyen formában ugranak, hogy a 6.55-ös bajnoki címmel mondjuk azt, hogy nem volt jó. Nem volt jó, mert azért azt meg lehetett nyerni a női távot az elmúlt években 6.55-tel, de szerintem a Lesti Dia, mivel második lett a 6.43-mal is azért sokszor. Is, igen. Sőt, mehetünk még lejjebb is, mert azért az, hogy az első 6 versenyző 6 méter felett ugrott, olyanra is nagyon régen volt. Például nem csak arra, azt Dömötör Balázsral beszélgettem, ő Lesti Dia edzője, hát ő egy nagy statisztikus, és ő mondta, hogy ő nem talált olyat az én korszakomból, amikor 3-on voltunk 6.60 felett. Mert hogy amire én gondoltam, akkor ugye Vaszi Tünde volt az, akivel voltunk, és utána jött Miklós Éva Erdélyből, román állampolgárságból jött át Magyarországra, és lett magyar, de hogy elvileg ő megnézte, és akkor már nem ugrott 6.60 felett. 59 vagy 58, tehát hogy lehet, hogy akkor pont ő volt az, aki 50 vagy 60 alatt maradt, de hogy nem talált ilyet. Úgyhogy tényleg egy olyan korszak van megint, ami azért nagyon durva. Én azt gondolom, hogy tényleg megvan a győztes, Bánhidi Farkas Petra, aki 6.55-tel az első, meg az utolsó ugrása volt, ennyi megnyerte a versenyt, és hát az első ugrás után én azt hittem, hogy na jó, hát akkor megkezdtük, aztán majd innen szépen megyünk tovább, és nem volt följebb. Tehát nekem az volt a furcsa, hogy jött Dia, ő is 43-mal kezdett, és végül nem tudott javítani sem. Valahogy ott nem találták. Nagyon sok belépett ugrás volt, ugye Nasztinak szerintem erre ment rá az egész versenye, úgyhogy hát nála én azt gondolom, így végig meg volt ugye, aki úgy esett ki, hogy Francisco Lucas Lauro például, hogy nem volt érvényes ugrása, és azért sok egy magyar bajnokságon az meglepetés, hogy valaki nem tudja egyetlen egyre sem összerakni, úgyhogy hogy legyen érvényes. Mondjuk Naszti úgy rakta össze, hogy egy lábfejjel ugrott el a deszka előttről, az a 6.24 volt, talán mindjárt megmondom. Igen, 23, és utána még volt egy 6.24-e, de hát hogyha 6.23-at mondjuk csak deszkáról ugorja, az már 6.60. Igen. Vagy még jobb. Tehát, hogy ő neki szerintem ez nagy gyomros volt, végül csak az 5. helyen zárt, ugye volt 2 óriási meglepetés, és olyan 2 fiatal versenyző, akikről azért lehetett tudni, hogy velük majd kell számolni, csak nem feltétlenül most a magyar bajnokságon. És ők azért csatáztak óriásit a bronzéremért, Rózsahegyi Bori, 6.32-es egyéni csúccsal lett végül harmadik, és 6.29-et ugrott Kriszt Sarolta, az is egyéni csúcs neki, és mind a kettőjüknek szerintem volt ennél nagyobb belépett ugrása. Tehát minimálisat léptek be, nem fél lábfejet vagy egy lábfejet, de nagyon jó formában vannak. Tehát ez akár Borinak lehetett volna egy 6.40, és ilyesmi körül lehetett volna szerintem Saroltának is. Pillanatnyilag ugye Lesti Diana és Bánhidi Farkas Petra van induló pozícióba. Itt még nincsenek benne most a Road to Budapestben a tegnapi eredmények, tehát így számokat azért nem mondanék. Szerintem szinte biztos, hogy Petra azért előrébb jött a 34. helyről, tehát még vastagabban van bent. Ugye Guyen Anasztázia a nagy vesztese ennek a bajnokságnak, nagyon. Én azt hiszem. És neki innentől kezdve tényleg, amit beszéltük tegnap is, meg múlt hétfőn, amikor Geri is itt volt, hogy itt nem lesz, nem a számolgatása múlik, itt kell ugrani egy
Hát majdnem magyar csúcsot. Hát konkrétan szinte 1 centivel nagyobb a magyar csúcs, mint a 6,85-ös szint. Igen, szerintem nála csak ez maradt. Tehát, hogy nem tudom elképzelni, hogy akkora pontot hol tudna még szedni. Persze nyilván azért még van ez a jó pár hét, amit szerintem ők aztán elkezdik esetlegesen keresni a versenyeket, de ugye pont Geri mondta, akinek az édesapjával készül Naszti, hogy hát ők nem akarnak számolgatni, hogy ők azért benne van Nasztiban, és egyébként mind a 3 lányban benne van az, hogy akár a 685-öt is, hogyha úgy áll össze, tehát bármelyik korábbi nagyugrás, amiket beléptek, ott is tényleg ez a pár centivel, tehát ott már ugrottak ennyit. No, akkor a 2 gáttal fejezzük be a magyar bajnokság értékelését. Ugye egyszerűbb dolgunk van a fiúkkal, hiszen ott ugye Szűcs Valdó távollétében elég egyértelmű volt, és Szeles Bálint lesz a magyar bajnok. 13-62 volt itt. Ez egyik legérdekesebb része volt ennek a magyar bajnokságnak, hogy ugye 2-szer kellett futni 110 gáton is, de mind a 2-szer ugyanaz a mezőny futott, mert hogy nem volt 2 előfutamra való. Ez kicsit azért kellemetlen szerintem. Viszont ugye egyértelműen a csúcspontja a magyar bajnokságnak az a női 100 méteres gátfutás volt, ahol egészen szenzációs eredmények születtek. Hát elképesztő, ott is volt egy rossz rajt, ott újra indították a futást. 2 előfutamból egyébként ugye akkor is együtt futott az első futamát Tóth Anna és Kerekes Gréta, és már ott is nagyon egymás nyakán voltak, akkor még Gréti volt az, aki jobban jött ki belőle, és hát Gréti mindig nagyon jól rajtol, és ott meg tudta tartani az előnyét, itt a döntőben meg nem. Lehetett látni, oldalról néztem, én a távolugrásnál voltam, és akkor lehetett látni, hogy tényleg Anna folyamatosan szépen jön föl, és aztán végül egy óriási 13 másodpercen belüli futással 12.84-jel, egy utánpótlás magyar csúccsal lett ezüstérmes, mert tavaly is 13 méter, majdnem 13 másodpercet futott kereken, úgy, hogy ott az utolsó gátat azért teljesen lebombázta. Tehát már akkor is belül futhatott volna, úgyhogy abszolút benne volt ez az eredmény már tavaly is, és most legjobb helyen jött ki, és rögtön el is kezdtünk szerintem agyalni azon, hogy esetleg ő is becsúszhat-e valamilyen lehetőségként, vagy valahogyan a 100 gátasok közé. Hát abban nem vagyok biztos, hogy az sikerülni fog. Szerintem, hogyha a távolugró lányoknál nem volt benne az ő eredménye, vagy nem voltak benne az eredmények, szerintem itt sem lesznek. Ugye Kozák Luca teljesen egyértelműen induló, a magyar csúcsával, Kerekes Gréta a 33. helyen áll, a 40 induló lesz, és az a bajnokság előtt volt 78. Anna. Hát nem tudom, meg kell nézni majd azért nyilvánvalóan, hogy mennyit, azért ez egy nagyon nagy előrelépés, kiejt, hát egy 13.43-at fog kiejteni. Egy 13.43-as időt fog kiejteni, tehát azért ez egy 6/10 javulás. 14.43-as, nem? 13.43-a van az Európa-bajnokságról tavalyról bent a világranglistán az 5 pontja között. És most ugye ez fog kicserélődni egy 12.84-re, azért az egy 59 század másodperc, úgyhogy én ezt nagyon megvárnám. Itt még én azt gondolom, hogy itt még a Gyulai Memoriálon egy hasonló futás, és ugye 40 induló van, nem, nagyon erős a női gát nemzetközi viszonylatban, nagyon-nagyon erős, de azért nem, és ugye az is, hogy tényleg Gréta, akinek jó szezonja van, is csak a 33. helyen áll, az mutatja, hogy nehéz oda bekerülni, de azért nem biztos, hogy lehetetlen. Szerintem ennyi, nem? Így is már elég hosszúak voltunk. Gyorsan 3 dolgot akartam még elmesélni. Az Atlétika TV csatornáján megtaláltok nagyon-nagyon sok versenyt angol kommentárral az amerikai válogatóról. Mindenképpen nézzétek meg a női 100 métert. Sha'Carri Richardson mögé miatt nagyon-nagyon érdekes lesz. Nem lövöm le a poén, de ki fogjuk rakni azt az Instagram csatornánkra is. Az is jó poén. Érdemes megnézni a 3000 akadályt, ott is egy olyan futó nyert, aki elesett. Azért ez nem olyan nagyon, mármint hogy 1000 méter tájékán, nem olyan gyakran szokott előfordulni. Hát és érdemes megnézni ugye Sydney McLaughlin 400 méteres síkját, ami
ami azért 49 másodpercen belüli futás, kis hián amerikai csúcs. Ezen kívül még egy dolgot akartam megemlíteni, a jamaikai bajnokságon Shericka Jackson futott 10.61-et, ami minden idők 5. legjobb ideje. Ezzel zárom, jó? Jó, ezzel zárjuk. Iratkozzatok föl a YouTube csatornára, hogyha nem tettétek, szóljatok a többieknek, hogy létezik Atlétika TV, ha tudtok, akkor a Patreon oldalunkon, vagy pedig itt a YouTube-on támogassatok minket, és mi atlétika közvetítéseket fogunk belőle létrehozni különböző helyszínekről, hogyha ezt tehetitek. Ne felejtjétek, hogy az Eurosportot lesz az atlétikai világbajnokságon helyszínről, közvetítünk majd minden versenyszámot párhuzamosan tehát hogy a minden versenyszám feedjét láthatjátok az Eurosport applikációján, tehát hogy csak a női távolugrásra vagy a férfi kalapácsvetésre vagytok kíváncsiak, vagy a közvetítésünk mellett, akkor ezt is megtehetitek majd, és jelentkezünk onnan is minden nap hasonló podcastekkel, illetve videókkal. Köszönjük, hogy velünk voltatok, sziasztok!